A Deseda nem csak Magyarország egyik legnagyobb mesterséges tava, hanem a bojlis horgászok számára is egy igazi kihívásokkal teli vízterület. A hatalmas vízfelület, a változatos mederviszonyok és a kapitális pontyok miatt évről évre visszatérünk ide, hiszen ez a hely mindig tartogat valami újat. Különösen a Cape Rodeo az, ami miatt számunkra kiemelt jelentőségű ez a hét. Rendhagyó módon minden évben visszajárunk ide, hogy nagy nyomás alatt valódi versenykörülmények között próbáljuk ki meglévő, illetve még tesztfázisban lévő termékeinket. Így gyorsan kiderül, hogy mi az, ami igazán működik, és mi az, ami még finomítani kell. De mielőtt elkezdődne a horgászat, minden alkalommal ugyanazzal indul a történet, a táborépítéssel. Egy hétig ez lesz az otthonunk, így a kezdeti káoszból meg kell teremteni azt a rendszert, ahol minden kézre esik, minden mozdulatnak helye van, és a lehető leggyorsabban tudunk reagálni a kapásokra. Idén egy kicsit rendhagyó módon vágtam neki ennek a hétnek, hiszen magammal hoztam saját bojlis csónakomat is. A cél egyszerű, olyan közel vinni titeket a kapásokhoz, fárasztásokhoz és a vízen zajló pillanatokhoz, amennyire csak lehet. Az egész hét során ezzel kísérem majd a srácokat a horgászatok alatt, hogy testközelből mutathassuk meg mindazt, amit egy ilyen verseny valójában jelent. Ráadásul ez számomra is egyfajta főpróba, hiszen még tanulnom kell ezt az egész világot. A bóják és a kifeszített zsinórok közötti manőverezést egy olyan eszközzel, ami még nekem is teljesen új terep. A tábor felépítése után nem volt idő pihenni, azonnal neki láttunk a víz feltérképezésének. Talán ez az egész horgászat egyik legfontosabb része, amit egyszerűen nem lehet kihagyni. Radarral és tapogatópálcával kerestük azokat a töréseket, kemény részeket és akadókat, amelyek jó eséllyel a halak vonulási útvonalai lehetnek. Ezekre a pontokra építettük fel a stratégiánkat, ezeket a helyeket tettük meg, és innen vártuk a következő kapásokat is. Itt vagyunk a Dovitos helyen, azért is lett ez Dovitos hely, mert most már versenyen harmadjára húztunk ide. Az első két horgászat is, amit itt töltöttünk, az is nyögvenyelős volt. Kb. Olyan a pálya, mint egy biliárdasztal, úgyhogy tudtuk, hogy mi vár ránk. Megérkeztünk, kipakoltunk, nekiálltunk a helykeresésnek, azt a bizonyos régi patakmedret megtaláltuk. Ott találtunk egyébként egy akadót, amit idáig ezelőtti versenyeken nem találtunk meg. Úgyhogy úgy gondoltuk, hogy az első éjszaka azt az akadót fogjuk körbehorgászni. Ott az egy kemény rész, előtte van iszap, mögötte iszap, úgyhogy horgáztuk a keményet, a váltót, és egy negyedik bottal pedig a túlpartot. Hát eltett 24 óra a versenyből, egyelőre sok mindent nem tudunk eredményt felmutatni. Voltak kapásaink, de sajnos értékelhető halat nem tudtunk fogni, csak kisebb testű pontyokat. Nem adjuk fel, vannak egyébként olyan helyeink még, amiket csak etetünk és várunk vele, majd a verseny felétől azt is meg fogjuk horgászni, azok teljesen más pontok. A 6 legnagyobb halat kell megfogni, ez akár az utolsó éjszaka is megtörténhet, hogy 6 jó halat fog az ember. Nyilván egy kicsit demoralizáló, hogy nem tudtunk értékelhető halat fogni, több csalit hoztunk, többféle bojlit, és egyelőre nem tudjuk, hogy mi az, amire úgy reagálna a hal, amivel elkezdenénk horgászni. Én a helyekbe bízok, tehát ebből, amit ki tudtunk ebből a biliárdasztal pályából szűrni kis helyeket, azokat én úgy gondolom megtaláltuk. A csalival küzdünk, hogy melyik az a bojli, amit most megeszik a hal. Az is probléma ugye, hogy itt átrohan a hal. Én azt gondolom egyébként, hogy itt csak átrohan a hal, picit eszik és megy is tovább. Az, hogy déli szél van, az nem a legjobb. A légnyomása sajnos csökkenő, de szerdától mondanak egy hidegfront, eső, és ott a légnyomás el fog kezdeni felfele menni. Én abba bízok, hogy szerda éjszakától több halat lehet fogni. Nyilván a többi csapat is több halat fog fogni. Itt az lesz, hogy ki fogja tudni majd a nagyobb halakat megfogni. De mindegy, nem adjuk fel, küzdünk még. 24 óra telt el, sok idő van hátra, vannak még terveink, sok terveink vannak. Úgyhogy bízom benne, hogy fel fogunk jönni, és nem fogunk szégyenkezni most sem.
Az első napok lendülete és lelkesedése továbbra is bennünk volt, de valahol mélyen mégis egyre erősebben éreztük, hogy valami nem stimmel. Hiába telt el az idő, hiába dolgoztunk folyamatosan a vízen, az a bizonyos visszajelzés egyszerűen nem érkezett meg a halaktól. És talán az egyik legnehezebb része a versenyhorgászatnak, amikor mindent beleadsz, mégsem tudod pontosan, hogy jó irányba haladsz-e. Az elkövetkezendő 2 nap gyakorlatilag újabb csapás jelentett a számunkra, nem sok minden változott, próbáltunk alkalmazkodni, újra tervezni és minden apró részletbe kapaszkodni, ami előrelépést hozhatott volna. Különböző csalizási variációkat teszteltünk, kisebb és nagyobb csalikkal egyaránt próbálkoztunk, de az etetési stratégiát is folyamatosan változtattuk, hol koncentráltan etettünk, egy kisebb területre fókuszálva, hol pedig szétszórt etetéssel próbáltuk megállítani a mozgó halakat. De a pontyok egyszerűen nem érkeztek meg, nem találtuk meg azokat a halcsoportokat, amelyek visszajelzést adhattak volna arról, hogy mi működik és mi nem. Márpedig egy ilyen versenyhelyzetben talán ez a legfontosabb, mert amikor nincs reakció, nincs kapás, nincs mozgás a pályán, akkor a horgász gyakorlatilag vakon próbál döntéseket hozni. És ilyenkor minden egyes újrahúzás, minden egyes új taktika inkább remény, mint biztos elképzelés. Közben egyre több információ kezdett érkezni a pálya frekventáltabb részeiről, a környező szektorokban sorra fogták a nagytestű pontyokat, és egyre nyilvánvalóbbá vált, hogy a pontyok ívása szinte tökéletesen egybeesett ezzel a versennyel. Ennek ellenére próbáltunk azért pozitívak maradni, folyamatosan dolgoztunk, újra és újra precízen helyeztük el a végszerelékeket, minden egyes dobásnál és behúzásnál próbáltunk a lehető legtöbbet kihozni a helyzetből, de az első 3 nap mérlege sajnos rendkívül kevés volt. Szinte kizárólag 5 kg alatti pontyot sikerült fognunk, amelyek nem számítottak bele a verseny értékelésébe. Az első igazán komoly halunk végül egy körülbelül 10 kg amur volt, egy gyönyörű, erős hal, ami egy hétköznapi horgászaton óriási örömöt jelentett volna a számunkra, de ezen a versenyen sajnos ez nem ért pontot, hiszen itt kizárólag a pontyok számítottak bele az eredménybe, és ekkor már mindnyájan éreztük, hogy ez a hét sokkal nehezebb lesz, mint az elején gondoltuk. Két napot ugrottunk az időben, sajnos ugyanez a problémánk, mint az elején, nem állunk jól, értékelhető halat még nem tudtunk fogni, tudtunk fogni kisebb pontyokat, tehát 5 kg alattit, és egy gyönyörű amur, ami hát megint csak sajnos nem ér a versenybe, szóval az sem egy értékelhető hal. Nagyon nehéz helyzetben vagyunk. Én úgy vettük mi észre, hogy a halak állnak, nem nagyon mozognak. Vannak bizonyos helyek, ahol ott tartózkodnak a halak, ott többet tudnak fogni, főleg éjjel, de ott fognak nappal is egyet-egyet. Egyébként pedig egy-egy halat fognak. Hát ilyen velünk még nem volt. Soha nem jártunk így. A versenyek elején általában mindig meg szokott lenni a 1-2-3 halunk. Nem voltunk ebben a helyzetben. Ugyanazt csináljuk, mint amiket szoktunk. Megvannak az ötleteink, megvannak a terveink, a helyeink. De nehéz helyzetben vagyunk, mert nem tapasztaltuk még ezt. Most bízunk abban, hogy jön egy kis hidegfront, eső, a légnyomás is változni fog, idáig lefele ment a légnyomás, most elindul felfele a légnyomás, hát ha ez a halakat megmozgatja, ugyanis az kell most, hogy a halak megmozduljanak és azokra a bizonyos helyekről elinduljanak. Szerintem akkor fogunk tudni mi halat fogni. Ma éjszakára is már esőt mond, meg holnap napközben is, ebbe bízunk még most nagyon. Rendkívül bosszantó, hogy éjjel kapás van, és akkor bemegyünk, fogunk egy nagy keszeget, vagy akár egy olyan pontyot, ami nem értékelhető. Nagyon bosszantó, és ez miatt már volt is, hogy az én egyik helyemet éjjel ott hagytam, mert már nem volt értelme, hogy újra visszahúzni, és megint vagy egy keszeg, vagy egy kis ponty. Megvannak még mindig azok a helyeink, amiket az eleje óta etetünk, ezekhez még mindig nem nyúltunk, még mindig nem raktunk oda botot. Folyamatosan etetjük őket, 2-3 ilyen helyünk van. Ha kell, akár akkor az utolsó este is rá fogjuk rakni a botokat. Megyek! Lelövöm a poént, sajnos ez az első olyan halunk volt, ami értékelhető lett volna, viszont leakadt, és szeretném azt hinni, hogy nem azért, mert éppen Lacival készítettem interjút.
Minden esetre innentől kezdve teljesen új irányt vett számunkra a verseny, megérkezett az eső, betört a front, és gyakorlatilag egyik pillanatra a másikra megváltozott előttünk a víz. Az addig szinte mozdulatlan kapásjelzők életre keltek, folyamatosan jeleztek, és úgy tűnt, hogy végre beértek azok az etetések, amikbe az elmúlt napokban rengeteg energiát fektettünk. Közben a végszerelékeken is változtattunk, próbáltuk kizárni a keszegeket, finomítani a szelektálást, és ennek meg is lett az eredménye. Elkezdtek érkezni azok a pontyok, amik már beleszámítottak a verseny értékelésébe, tehát az 5 kg feletti halak. Egy teljesen más helyzetben valószínűleg nem ünnepeltük volna ekkora örömmel egy-egy ilyen fogást, de ebben a szituációban ezek a halak óriási lendületet adtak nekünk. Végre úgy szálltunk csónakba, hogy értékelhető halért megyünk, és ez mindent megváltoztatott. Teljesen más így horgászni, teljesen más így versenyezni, már voltak visszajelzéseink, kezdett összeállni a kép, és egyre tisztából láttuk, hogy mi az az ízvilág, ami valóban kapásra bírja a pontyokat. Közben az is nyilvánvalóvá vált, hogy a halak már nem az ívással vannak elfoglalva, a tó széleiről, a frekventált sekély részekről elkezdtek kihúzódni, és úgy éreztük, hogy végre ténylegesen elkezdődött a verseny számunkra is. Persze elkezdtünk számolgatni, bizakodni, nézegetni az eredményeket, de próbáltuk ezt gyorsan elengedni, inkább arra koncentráltunk, hogy a jelenlegi tudásunkból és helyzetből kihozzuk a lehető legtöbbet. És végül megérkezett az első igazán komoly halunk is, egy közel 13 kg-os nyurgapony személyében. Hihetetlen öröm volt kézbe venni azt a halat, mert ekkora már 100%-osan letisztult bennünk, hogy mi működik igazán. A pontyok egyértelműen a fűszeres bojlit részesítették előnyben, és tulajdonképpen a fogásaink 90%-át ennek az ízvilágnak köszönhettük. Nagyjából a verseny vége felé járunk, az utolsó éjszaka van hátra. Hát azt kell mondjam, hogy nagyon fáradtak vagyunk mind a hárman. Ennek meg is van az oka, egész éjjel mentünk, hál' Istennek sok kapásunk volt. Ugye beszéltem arról a bizonyos helyekről, amiket etettünk ezelőtt, napokig csak etettünk és nem horgáztunk rá. Éjszaka ezek a helyek kapták meg a főszerepet, és nagyon jól tettük, mert egész éjjel húztuk a halat. Semmi baj nincs azzal, hogyha az elején az ember nem tudja megfogni a 6 halat. Itt meg lehet az utolsó 24 órában is fogni ezt a bizonyos 6 nagy testű halat. Nem szabad foglalkozni, hogy a szomszédok mit csinálnak, honnan fogják a halat. Mi ebben hittünk, viszont voltak változtatások, mert nagyon zavaró volt a sok dévér, zavaróak voltak a kis pontyok, és az előkén kellett főként változtatni, plusz az etetési stratégián is. Az előkének az volt a lényege, hogy lágy fonott előkékkel horgáztunk az elején, és ezek a lágy fonott előkék sokkal hamarabb akadnak, sokkal hamarabb fordul a hal szájába. Plusz a dévér össze tudja gubancolni, ezt is tapasztaltuk többször is, és merev, nyúzós előkékre váltottunk. Ennyire apró dolgokon múlik, hogy sokszor nem is a bojlin, hanem csak egy horgon, vagy egy előkén, vagy egy előke hosszon múlik, mert ott van a hal, csak egy apró kis változtatás, és már meg tudjuk fogni, kapásra tudjuk ingerelni. A csalizási módszeren is változtattunk egy kicsit. Ezek a dolgok voltak azok, ami miatt én úgy gondolom, hogy meg tudtuk fogni most ezeket a halakat. Az elején úgy kezdtük a csalizást, hogy a hajszálőkét nem engedtük el túl messzire a horogtól, és minden esetben kikönnyítettük a süllyedő bojlikat pop-uppal, vagy szivacsal, vagy volt, hogy balanszcsalikat raktunk fel, és ugye ezeket sokkal könnyebben föl tudták szívni a kispontyok, a dévérek. Most a végén úgy csalisztunk már, hogy jobban elengedtük, és csak süllyedő csalikat, tehát nem könnyítettünk. És többször volt az, hogy bepittyent a jelző, ugye megfogta a bojlit a kispont mondjuk, vagy a dévér, megrángatta, de mivel messze volt a horog, nem akadt meg a szájába. Most nem azt mondom, hogy így nem akad meg soha, mert így is van, így is fogtunk kispontyot, így is meg tud neki akadni, de sokkal kevesebb. Nagyobb csalikkal én úgy gondolom, hogy nem tudtuk volna szelektálni a halakat, mert próbáltunk nagyobb csalit felrakni, de egyszerűen nem volt rá kapás. Én úgy gondolom, hogy ezek a halak most ívtak, és nem táplálkoznak olyan kellőképpen, hogy ezeket a giga nagy csalikat felvegyék. Egyébként vannak csapatok itt a versenyen, akiket ismerek, és akikkel beszéltem, mindannyian azt mondták, hogy kis csali, maximum a kis csalit duplázták, de
úgy kis csali, hogy 14 milli, meg 16 milli. Mi azért ettől nagyobb csalikkal horgáztunk. Összességében a teljesítményünkkel elégedett vagyok. 3 napig nem fogtunk halat, de nem adtuk fel. Próbáltuk megfejteni, hogy mik lehetnek a hibák, és úgy gondolom, ezeket sikerült megoldanunk. És nektek is csak azt tudom elmondani, ha ilyen helyzetbe kerültök, akkor ne adjátok fel, tartsatok ki a végsőkig, és az eredmény nem fog elmaradni. Ahogy az egész hét során, úgy az utolsó napokban sem engedték el a srácok a gyeplőt, ugyanaz az elszántsággal folytatták az etetést újra és újra, próbálták finomítani a végszerelékeket, bízva abban, hogy az utolsó éjszaka még tartogat számukra egy igazán kapitális pontot. Mert egy ilyen versenyen sokszor elég egyetlen hal ahhoz, hogy minden megváltozzon. Az idő azonban telt és lassan kirajzolódott előttünk a kép, a nagytestű pontyok egyszerűen eltűntek előlünk, visszahúzottak a tó frekventáltabb részeire, mi pedig hiába tettünk meg mindent, már nem tudtuk őket megállítani a pályánkon. Az éjszaka azért hozott még fogásokat, de ezek végül a verseny végeredményén már nem változtattak. Mégis, amikor visszagondolunk erre a hétre, nem a helyezés jut eszünkbe először, sokkal inkább az, hogy szerda délután még abba se voltunk biztosak, sikerül-e egyáltalán halat fognunk. Végül pedig 6 darab hallal zártuk a versenyt. Hát véget ért ez a fantasztikus hét, és azt hiszem, hogy nyugodt lelkiismerettel kijelenthetem, mindnyájan teljesen ki vagyunk pukkadva, én legalábbis biztos, pedig hát nem is horgáztam, viszont a felvételkel láttátok, hogy ugyanúgy keltem a fiúkkal, és kibejártam én is a vizen. A verseny végeredményétől függetlenül nagyon eredményesnek minősítem ezt a pecát, hiszen sikerült megfejtenünk azokat a kérdéseket, hogy az első napokban miért nem fogtunk halat. Ez mindenképpen egy olyan siker, ami mellett nem szabad elmenni, és noha a számok most nem feltétlenül minket igazolnak, amit most sok mindennel meg lehet magyarázni, a halak hívásával, beszéltem a haltartóhelyekről, stb. Némi szerencsével, hogyha az 5-6 kilós fogásaink nagyobbak lettek volna, akkor talán a szektorban vagy a versenyben is maradandóbbat tudtunk volna alkotni, de higgyétek el, őszintén mondom, ez minket egyáltalán nem érdekel. Megbeszéltük a film elején, illetve a forgatás elején, hogy bármi lesz az eredmény, ezt vállalni fogjuk, és nem is erre volt kihegyezve a filmnek a lényege. Próbáltam nektek olyan képeket készíteni, olyan felvételeket, amivel egy kicsit jobban betekintést nyertek abba, hogy egy egyhetes, bojlis, vadvízi verseny egyáltalán nem egy egyszerű tészta. Némi szerencse is kell ahhoz, hogy, mint minden horgászversenyen, hogy mi lesz a végkimenetel, de szükség volt a fiúk tudására ahhoz, hogy nehogy véletlenül hal nélkül álljunk fel. Tehát azért mondtam, hogy mindenképpen eredményesnek minősítem ezt a horgászatot, és ebben az egy hétben többet tanultam meg a szelektív pontyhorgászatról, mint 6 hónap alatt a saját pecáimon, és ezt a tudást szeretném egy saját önálló bojlistúrán kamatoztatni, ami hamarosan szintén itt a Desedán fog megtörténni. Ennek az előkészületei most itt a főszervezővel megtörtént, úgyhogy alig várom, hogy először egyedül visszatérhessek ide a Desedára. Remélem, hogy akkor is velem fogtok tartani, és ennek a filmnek is tetszeni fog a tartalma. Köszönöm a figyelmeteket, sziasztok!